A budapesti Fiumei út és sírkertben nyugszik dr. Petri Mór, egykori költő, tanár, író, Szilágy vármegye monográfiájának szerzője. Tiszteletére obeliszket állította a szilágysági magyar közösség. Születésének 160. évfordulóján a megbecsülés tiszteletadás jeleként a szilágysági magyarság méltó módon emlékezett meg dr. Petri Mórra, aki 1863. július 11-én született Tasnádszarvadon, és 1945. március 2-án hunyt el Budapest bombázásakor. A sírkertben tartott istentiszteleten több mint 100 szilágysági vett részt. Igét hirdetett Kádár György Tamás, a Zilai Református Egyházmegye esperese, és közreműködött a Halászterki Református Egyház község kórusa. Az avató ünnepségen részt vett és beszédet mondott Seres Dénes parlamenti képviselő, az RMDS Szilágy megyei elnöke, Potápi Árpád János, a magyar miniszterelnökség nemzetpolitikáért felelős államtitkára, Kovács Kuruc János, az Erdélyi Múzeum Egyesület Zilai és Vidéke Fiók Egyesületének elnöke, valamint Vitéz Bikfalvi György, Petri Mór budapesti sírjának felkutatója. A Szilágy megyei magyarok emlékhelyet állítottak Petri Mórnak, hiszen ő maradandót alkotott szilágyságnak. Ő írta meg első ízben szilágyság monográfiáját 6 kötetben, egészen a 20. század elejéig. Potápi Árpád János beszédében kiemelte, Petri Mór munkásságát nehéz egyetlen szóval összefoglalni. Legnagyobb hatása nem egy könyvespolcon, hanem egy ember életében ismerhető fel. A monográfiájával történelmi múltunknak a kútját ásta meg és mélyítette, amelynek a vize napjainkban is felfrissít, megerősít bennünket és életet ad számunkra. És én remélem azt, hogy ad is sírja mellett, amely nem is, nincs is olyan távol, Petri Mórnak a sírja is a szilágyságiak zarándok helye lesz. Petri Mór a 19. század végi 20. század elejé Zila városának és Szilágy vármegyének jelentős tanár egyénisége volt. 1905-től haláláig Budapesten az oktatás és a kultúra területén tevékenykedett. Az egyik legismertebb munkája az 1901 és 1904 között megjelent 6 kötetes Szilágy vármegye monográfiája. Nélküle nem lehetne hiteles történetet írni. Az obeliszk és a márvány síremlék közadakozásból készült a szilágysági krasznán.